Ja, ez is jöhet. Itt a postája, Mr. Valentine. Oké, kösz, Ron. Segíthetek? Én véletlenül hallottam, hogy Mr. Levinnel kettejükről beszélgettek minap. Igen, hát mi egy pár vagyunk, és... Értem. Azt is hallottam, amit mondott velem kapcsolatban. Hogy érti? Hát mondta annak az úrnak, milyen jó testem van. Hát az van, hogy elnézést, egy kicsit furán jött ki, hát én mindössze csak... Nem. Aggodalomra semmi ok. Nem harapok. Értem. Csak annyit mondok, hogy van nálam egy csomag, ami bármikor kézbesülhet. Jó ég. És mindig megkaphatja. Tudja mit, én hűséges vagyok Chuckhoz. Rendben, én megértem, csak azt mondom, a netán kalandozni támad kedve, én itt vagyok. Ez borítékolható, és térítésmentes. Értem. Van még valami, amit elmondana? Kétszer csengetek. Rendben, Ron. Köszönöm, nagyra értékelem. Van erős kezem és irányítószám. Megnyugtató. És ügyesen bánok a faxszal.